Sziasztok gyerekek, én Game of 14 vagyok, és itt tart velem Denis Gamer. Sziasztok! X. És ebben a videóban most elkezdjük a Minecraft sorozatot, amit én már elmondtam egy videóban. Hát nem így terveztem, hogy ővel csináljuk, vagy ővel csinálom, de ővel csinálom. Köszi. Na várjál, én craftolok egy kemencét, jó? És akkor ez lesz a 100 részes Survivor. Survivor, igen. Ezt hova kéne rakni? Ezt meghídani? Basszus! Bazd meg. LOL, az hogy? Ide beraktam a chest. Na mindegy, maradjon ott. Ide Hát, megjön a kemence. Szemencs. Ne vedd már ki a Kell kaját, akkor a mert kurva zalma. éhes vagyok. Tessék, kapszalma. Azt rak be. Zalma. Amely jó kis cuccaink vannak. Zalma. Adok csenet. Nem kell, nekem is van. Amúgy meg ott van bent. Kimegyek, Itt van befakézom a területet. Csak tudnák fölmenni, Mert csíra vagy. mert... Ja. Csíra. Na várjál, nekünk craftolni kell. Yep. Esteredik, esteredik. Gyorsan csináljunk egy kardot. Kérsz kőkardot, vagy már van? Nem kell kard, én nem akarok kombatozni. Nem baj. Tessék, itt egy kard. Vedd föl. Szösz. Most mit csinálsz, hülye köcs? Steve, mit csináltál? Ki? Te? Hát benyomattam oda egy izét, hogy ne... Min van a Jaj. szerver? Amúgy aki kérdezi, Hát hogy ezt hogyan így csináltuk, az külön videóban lesz. Azt, amilyen jó emberek vagyunk. Nincsen kajám. Tessék, adok egy almát. És Alma. almával spóruljunk, mert kell majd aranyalmának. Aranya. Kb. Hány percem állt a videó? Látok egy zombet. Azt mindjárt sengen beharap a pók tuti. 2 zombi. 3. Na húzzunk be gyorsan. Segíts. Nem tud PvP-zni a gyerek. Húzzunk már el Ajaj. innen, gyere már! Én ráérek. Menjen, Ska. menjen Ska. már. Zsiga. Azt, ami van itt. Azt a csináljus fajtánkot. Az. Betöntem. Kajánk nincsen. Alma max. Megettem. Bocsi. Muszáj vagyok almát zabbantani. Nem. Hát de miért bugol? Én itt denszelek a falban. Oh my god, what the fuck? Kinyitom itt a csidejós lakhelymnek a izét. Kell kaja? Rohadt húsi. Aha. Tessék. Kinyitom itt a nagy csidejós lakhelymnek az ajtaját, ott Süssük azok meg... meg. Megkecsmerítenek. Nem lehet a rohadt hús megsütni. Sajnos. De mindegy, lepakolunk, és akkor... Kimegyek, hogy skillelek mobokat. Jaj, én is az kéne. Én is az kéne. Szó értelem. 5 sör. Ó, nem tudok putni. Bazd meg, mennyi HP-m elveszett. Minek kellett néked a homok? Majd tetőtne csinálni. Itt egy Azt creepy. hittem a izére. Itt egy creepy, meg tele mint mobbal. Screepio, Hebeli, Sparkies, Oli. A kurva anyád! Azt a kur. Alig maradt höpöm. Nekem 3 HP-m van. Nekem meg 2. percig. Az. Mire szerzek élelmet magunknak. Ó, csélelem. Prók. Prók, I'm fucking prók. I'm fucking pók, yeah.
Szereztem Csidejósnak A kaját. faszom ki van? Nem ám mérgező! Nyúl, nagy nyúl. Ki? Itt te. Ennyi a kaja. Hol a kaja? Nem adott. 1 HP. Egy bú HP. Megölsz? Üss le. Köszé. 24 pontszámom volt. Nem a... Bazd meg, Csonti. körbe vagyok mobokkal. Akkor Na gyere, segíts, please. Gyere most, te ölj Oké. meg. Oké. Úgy lecsaplak ke... Anyám, mennyi pók, hát beszarsz a lyukamba. Hogy raktál be te ennyi rohadt mobot? Hát de Istenem! Ki vegyem? Hát de... Ne. Hát de épp az benne a... Kihívás. Gyere, ölj meg. 2,5 hát. Gratulálok. Gratyula. Na gyere már. Ugorjál le valahonnan. Vagy gyere haza. De nem csak, mert nem tudok futni. Majd gyere be Én én sem ilyen... nyugodj. Majd gyere ilyen ligba. Ok. Ligva. Aha, itt vagyok Jó ilyen van. ligba. Anyám! Segbe lőtt a csontyváz. Lik. Cső. Ne. Jönnek a szaréletűek. Cső. Osz most megy ki. Megkilletem egy csontivázat. De jó, neked van csarna. Várjál, mindjárt vissza. Milyen knockbacket csináltam a szaréletűnek. Várjál, tesó, megyek. Fejbe lőtt a csontváz. Creeper! Picsám robbant. Már nem vagyok ott, gyere! Gyere, oké. Gyere be, ide a házunkba. Várjál, se tudom merre vagy. Bolyongok itt nagy laggolva. Bent vagyok itt a házunkba. Gyere be, Kimegyek én is. gyere be. Hanyosan van ez a szeró, mert úgy sebződtem a creepertől, mint a lókok. Fogalmam sincs, csak gyere be, várjál. Lejárt. Tömjél be. Kiégetem ezt a Anyád. fölösleges. Éhezel. Jap. Na, öljél már meg. Tessék itt egy kard. Kösz. De jó, cuccait voltak. Azt a 2 fonalat meg egy kardot, az a tiéd, a többi az enyém. És én nekem csak egy csart kell. Azt megyek megint kikillelni mobokat. Na, passzoljad ide a cuccaimat. Ott van. Hol? Csillelem ott a tóban lévő, vagy folyóban lévő mobokat. Csóban. Csú, mennyi van? Hol a kőbaltám? A csonti az úgy segbe lőtt, hogy még most is sajog. Ó, már. Kijött az aranyerem. Micsoda a kőcsekányod? Hát az ott van. A csőbaltám. Várj, A állítsunk már egy csőbaltám. esőtépőr. Toggle downfall. Elállítom, már nagyon laggolok, és videóban meg nagyon vissza. Azt a mennyi cucc kombó itt a egyek között. Ja, na mindegy gyerekek, hát ez a videó ennyi lett volna. Ha tetszett, akkor Jaj, dobjatok egy jaj, lájkot. de nem tudsz elköszönni tőlem, hát jaj, de nagyon. Én Game of Búza vagyok. 14 voltam. És itt tartott velem Dennis GamerX. Meg sikerült kérni. Na, mikor köszönsz? Csőztök! Császtuk! Szereztem csontvát.